Pettyó, megjutott Havaszi, maffia járat, originál M-paket belsővel, Eslinje, vágott aljú kormánnyal, bátya, nagyon komoly racsai életérzés, fekete bőr, meg a pótkerék, legyen veletek, le van áramtalanítva a temetőjárat. Bátyája hozott egy fasz a kis kipufogó alkatrészt, amit mondta, hogy építsek be, mert viszik a rally pályára. A hétvégén komoly verseny lesz. 3000 BTD-i hulladéktemetők ugrálnak majd a hegyoldalon. Fogom ezt a downpipe-ot, ott a downpipe lesz rajt. Downpipe! Bátya! Leveszem burkolát. Burkolát csever, nem komenzi hirtelen. A bátya már itt járt, átrakta a bilincset abba bilincsre. Bátya! Csavartartós oxigén katalizátor tartó. Csavartartó, mert ugye ez a Mercedesé. Úgyhogy ez most marad a Mercedesé, egészségetekre. Itt is már szakavatott kollégák dolgoztak. Kurvára nem ide való csavar, bátya! Racse, chips tuning, biturbo. Kirtő! Szervice. DPF-et el kell szabadítani. A DPF nyomás különbség szenzorját. Szétkötjük a hőmérséklet szenzor kábelét, ami itt van. Ugye megy lefele, oda le, ott lent ki kell kötni egy helyen még, látjátok a csövön. Nézzük, a jeladóhoz hozzáférek-e. És pont nem fér hozzá kult, kulcse. Hát azért vannak problémák, Bencsó. Origine, kevés kilométeres, olajpárlatos, aktív alvázvédelemmel rendelkező, Gyaudi Gépcsájmű, figyeld már, semmi probléma nincs vele. Az a lényeg, hogy az aktív alvázvédelem mindenhol jelen van. Így tudjuk elérni gépjárművünk megfelelő korróziómentes üzem állapotát. Bátya! Keresem a krovát, hol lehet a krova? Bátya! Bátya, van a krova! Itt van a krova! Második csavarja a DPF-nek. Ratyogám, öcsém, túl lett húzva, valami marhálat barom túlhúzta. Leesett az anya. Most jön az alsó csavar. Ne hozzá egy toldó, még egy toldó. Meg még egy toldó. Le kell csavarni a domvpipe. Isten, hogy alulról van. Csavarenzi ott van fent, de kurvára nem látni, úgyhogy mindjárt leszedem. Tedeibe bátyák, ritkán látni ilyet. Oda nézzetek. Very nice. Very good, de hogy lehet ilyen tiszta valami? Még a számozást is látod benne, mi van írva. Ohé bárkája! Na, kila! Megint nagy lábon néz, Bátyó! Bátyó, meg kell melegíteni a szenzor csatlakozási pontját, és már jó is lesz. Yummy! Need a little bit of cleaning? Very nice, cleaning menet, Bátyó! Cakszerűen! Kap majd tőcsavart, ahogy kell, gyárilag. Little bit of... what's that? It's called rusty shit on it. Szar hegesztés, nem? Teljesen bugybarék. Bugybarék hegesztés. A bátyának, bugybarék! Látszik, nem én csináltam. Mennyivel jobb lenne, nem? Százszor jobb lenne. Fiúk, lányok. Amatőrök ezek. Amatőr nem tud hegeszteni emberre. Hogyan nézem, milyen mély a varra. Puposan kéne. Semmi varacskos. Varacskos. Nem elég bugybarékos ez. Nincs anyag többlet, ami tartana. Yummy! Finoman tekerem kifele, de megszorult. Olaj kell neki, egészségetekre. Philadelphia bátya egészségére. Pofola, made in Czechoslovakia! NDK-s olajzó kell most. Most ott vagyok, hogy megragad, így most forog, de megragad, mert... Idióta bal... Amálat! Fogta, aztán túlhúzta. És ugye a túlhúzásból eredően összerág a két anyag, aztán gatya. Ez most cumi, mert nem jön ki. Úgyhogy nényék, bátyák. Bátyának, hogy hozzon egy szenzorkát. Ez a menet közepén azért van, mert nagyon húzták. Nézd már meg, hogy néz ki. Úristen, még törött kijelzőbe is szarul néz ki. Nem baj. Úgyhogy most csak kettőt fogok visszahelyezni. Ezt, meg ezt. Ez pedig majd később fog jönni. Pipe! Bocsicsú! Egy jó! Ne
volt halb! Rátakarod EGR hűtő csövére, úgyhogy most flexing the arbeit. Andy! Hozzalak az EGR-re! Utómunkálat folióra, de most legalább jó lesz. Jó felét vágtam le egyébként? Ja, de jót vágtam. Tömillés? Pászunk, pászunk, pászunk! Hátja, kész van a kopottyú kipufogó javítás. Kicsit elvágtam. De a szétkúrt menethez tökéletesen passzol. Hátja, örülsz az új kipufogónak! Örülök. Oh, very nice, very nice. Hova mentek? Mentek a hétvégén dombokat ugratni? Babodra, ugye? Offroad lesz. Offroad lesz, babodi offroad. 3000 BTD-ig majd röpködnek, lángolnak. Turbot, azt van itt polcon, úgyhogy ha kell, majd szólj. Puszi, pacsi. Igazik a víz is, bátya! Itt nem lesz babod?